Üdvözlök mindenkit, ez egy Warcraft 3 kommentált gameplay lesz, végigjátszás, és hát akkor kezdjük is az első fejezettel, Strombrad védelmével. Üdvözöllek, Arthas herceg. Jelenléted megtiszteltetés embereim és magam számára. Hagyjuk a formaságokat, ugye. Még nem vagyok király. Jó látni téged. Téged is suhansz. Örülök, hogy Terenas király téged küldött, hogy segíts nekem. Apám még mindig abban reménykedik, hogy tapasztalatodban és türelmedből rám is ragadhat. Egy apának joga van áldozni, nem igaz? Nézd, a következő a helyzet. A felderítőink megerősítették, hogy egy rejtett ork tábor van valahol a következő hegyalagok mellett. Ahogy gyanítottam. Még rosszabb lesz. Arra készülnek, hogy megtámadják az egyik közeli falut, Stromradot. Tudomásunk szerint a település teljesen védtelen. Azonnal meg kell támadnom az orkok bázisát. Meg tudod szervezni Strombrad védelmét egyedül? Természetesen. Ne aggódj még. Jó, találkozunk. Na, akkor kezdjük is az első küldetést. Egy pillanat, meggyőződök valamiről. Oké, ez rendben van. És hát, Nagyszerű. hallottátok? Strombrad védelmét kell megszerveznünk. Dicsőség. Az első feladat, jussak el Strombradig, és Arthasnak túl kell élnie. Akkor a zené és az effektek hangerejét. Igen, visszavettem. És akkor hát, menjünk Strombrad. A banditák. Segítség! A banditák kirabolnak bennünket. Elszedjük az ő Facebooket. Na, támadjunk. Ott a banditák Na, elrabolnak. már menekülnek. Anélkül az egész farmokat elvesztettek. Kérlek, hozd vissza a táborukból. Nagyon sokat jelentett. Nem érdekel engem a számlakönyved. Van nagyobb probléma is. Fegyverbe, testvéreim! Ja, igen. Ezzel ezeket még nem lehet megsebezni. Majd az undeadeket lehet vele. Jaj, híleljük a fene. Későn híleltem. Mindegy. A támadásban megkezdődött égnek a házak. Na. Akkor tovább. Ó, itt vannak. Ez mi ez fosztogató? Itt is elintézzük csak valahogy. Ó, őt leszettük. Maradt ez a másik ork. Aztán nem tudom, hogy fogom 3 gyalogos egységgel megölni a nagyfőnököt, de mindegy. Valahogy meg fogom oldani csak. Nézzünk erre. Találunk valami erősítést. Itt is van. Akkor először egyet támadunk, azt megpróbáljuk hamar elintézni. És el is fogyott a manám, nem tudok többet hílelni. Akkor kitanulom ezt a állított auráját. Ez plusz egy páncél fog jönni. Ez a sérült egység, akkor ezt hátra visszük. Nincs semmi abban a ládában, mondom. Te menjél hátra. Úgy. Na, nézzük. Vigyétek ki őket. Na. És akkor jöhet a bosszú.
hílelünk, megpróbáljuk életbe tartani a gyalogos egységeket. Artaszta a nagyfőnököt, többi meg ő. Ó, hát ez... nem kéne, hogy lessen több. Gyerünk, röfögő, fú, röfögő, nagyon jó. Na, mindjárt meg lesz a rabszolgakereskedő, gyerünk. Az. Küldetést teljesítettük. Nem megyünk a rabok után, nem. Újra városkapunál. De mi lesz a többiekkel, akiket elvittek? Ne aggódj, megtaláljuk őket és visszahoz később. Hát akkor menjünk az ork táborhoz. Jön az első kis úgymond inkább stratégiás, inkább fejleszgetősebb része a játéknak. Ez ugye egy-egy arányban lesz mindenféle, hogy csak menni kell és aratni az úton, vagy mint így a bázisos fejleszgetős, nem tudom, hogy mondjam, rész. Akkor ezt a videót is inkább átugrom. Ránk bízta a tábor védelmének, meg és a támadás megszervezésének a feladatát. Tehát akkor most elkezdünk gyártani egységeket. Mit Lord Uther körözni fog, és elvileg ő sértette? Nem tudom, lehet már nem. Itt van egy kisebb ork. Tábortűz. Őt elküldöm oda, te meg itt fogsz nekem igázni a barakkododat. Ezt ide, és őrjáratra küldöm őt is. Ezért csak valami XP-t neki is fel kéne szednie, mert így eléggé gyenge még a játék elején. Azt, hogy mi fog történni a játék többi részében. Egyre gyengébb lesz. De majd meg fogjátok látni miért, hogyha a Frozen Thronehoz el fogunk kérni. Farmot oda. Meg lesz az építgetős mosom. Ha valaki akar Warcraft 3 multiplayerezni, az csak szóljon nekem. Adok hozzá neki letöltő linket is, a szerverem is van hozzá. Tehát nyugodtan csak kérjetek. Én szívesen játszanak másokkal. Befejeztem a dolgot. Még egy fan. Ide mószerolsz nekem. Ja, de hát azért fejezd be. Befejeztem a dolgot. És most fejezd be. Na mindegy, előbb egy gyalogos egységet fog kiképezni. Te veled mi legyen? Te szedjél még fát. Több aranyra van szükség. Mi legyen? Ezt gyorsan beviszed. Mit csinálunk? Első egység kész. Gyalogos. Hol van Artasz? Több aranyra van szükség. Hogy kerültél te oda? Na menjél csak oda harcolni. Több aranyra van szükség. Na, valami XP-t csak sikerült kikaparni. Több aranyra van szükség. Befejeztem a dolgom. Ez itt van. Ez őrjárat, partra lovák, még ide. Ahogy tetszik. Pénzt kéne még, hogy gyorsabban szedjék, de most nem fog sor kerülni. Na nézzük. Itt mi van? Sárkányölők. Oké. Üdvözöllek titeket, emberek!
Azért jöttetek, hogy csatlakozzatok hozzánk a vadászatba? Mire vadásztok ezen a környéken? Fekete sárkányokra vadász. Azt beszéljük, hogy a sárkányok vére tűzerővel ruházza fel a fegyvereket. A tűzerő, amiről beszélsz, hasznos lesz az úrnak. A lény, amire vadászunk, a Szerinox nevet. A segítségeddel a szörnyet esélyese lesz elleni. Na tehát, ebben az épületben lehet fejlesztenünk a dolgokat. Ennek van ilyen páncél, közepes típusú páncél, polgári gyalogos, griffalazos. Jó, akkor ennek fejlesztünk. Farm kell, ó. Ja persze. Jó. Hoppá, megtámadták a bázist. Gyertek csak. Személy. Hát, támadjatok már. Disznók. Még jó, hogy itt van Uther és síreli gyalogos unitjaimat. Na hát akkor most nem is tudom. Menjünk a sárkányt, töljük meg? Menjünk, köljük meg a sárkányt. Itt található a sárkány. Építs még farmot. Farm, BF. Kutatás, jó. Nagyszerű. Mi lesz itt? Nagyszerű. Fekete sárkánykő. Hoppá. Ide a gyalogos egységek nem lesznek jók. Várjuk, azért, még négyet azért hagyjunk itt, hát a földre is lesz a sárkány, és akkor tudják ők is ütni. Ezek itt csak repülő sárkánykölykök. Hoppá. Egy halott unit, na mindegy. Csak levegő. Jaj. Ó, mégiscsak meg lesz ez a sárkány. Vigyük vissza ezt a szúrt a történet. Nagyszerű. Nagyszerű. Ez megvolt. Akkor visszavisszük ide a Szerinox szívét. Vasúlyú Feranor neve. Na, hol van? Titeket ide, vezényellek vissza. Ez a 3 jó lesz. És hát akkor így. Most megmunkálom a fegyveremet, hogy tűzerővel küldesülteni vele. Nézzük. Igazságot szolgál. Új tárgy tűzúró viseléskor 5 bónusz tűzcsebzést ad a hősnek. A hős támadás területre fog hatni. Nagyszerű. Nagyon jó, akkor mehetünk is. A BlackRock lámolásról is szólódva. Nem sokára démonok fognak alázni, és felégetnek mindent. Igen, hallottam már ezt is. Orfok sosem. Ez csak egy tükörkép. A felébe is. Itt terveznek ezek a kocsik. A pillanat órája elérkezett. Csipítsa le először a vigyázott démon uraim. Tippetek állatok, sohasem ússzátok meg ezt a Megölni az orvokat! Megölni mindent! mit akarsz? Na, akkor megyünk orkokra vadászni. Nagyszerű. Itt lesz a BlackRock bázis. Természetesen. Akkor ezt a kis tábortüzes
mit tudom én mit, gyorsan likvidáljuk. Ez meg volt. Jól van. Tovább. Menjünk. Ó, itt van 3 ilyen gyökér. Gyertek csak. Mégiscsak jól jön ez a tűzerő. Ez a plusz 2-es páncél. Na, ez így jó lesz. Na, Blackrock Clan akart fogni. Nagyon jó. Megoldva. Ez is. Jól van. Kiszedtük az orkokat. Úgy csináltam. Ez félreségen volt. Nem tudom. Az orkok városért találkoztak. Azt hiszem, démonokat akartak megnézni. Talán megvalított suhanc. Ezek az orkok megtűnődben lévő hagyományokat ragaszkodnak. Már réges-régen elpusztítottak. Jó, ezt is átugrom inkább. Na nézzük, mi a következő. Jaina-val fogunk találkozni. De ezt inkább a következő epizódra hagyom. Köszönöm a figyelmet.